Sziasztok, ez itt a SciTech Nutrition. Videózd le kedvenc termékedet és mondd el róla a véleményedet. A következő termék, amit levideóznék és mutatnék, az az NOFX lenne. A akcióba kaptam a Kört és Powert mellé, ez egy nagyon jó kis akció, köszönöm a SciTechnek, hogy ezt így eszközölték számunkra. Aki még nem használta ki ezt az akciót, az még megteheti szerintem egy-két napig, még van. Amit el kell mondok a termékről, az az lenne, hogy először is ilyen kis tasakba lehet ugye őket kivenni a dobozból. Hát úgy néz ki, mint egy óvszer, én ezt már megkaptam egy pár embertől, hogy miért használok óvszert edzéshez. Ez ugye nem óvszer, meg szerintem ekkora óvszer nincs is, na mindegy, le is esett. Nagyon finom. Az íze ilyen pezsgő tabletta hatás kelt, mikor beleöntjük az üvegbe. Én külön szoktam meginni ugye, mert narancsos az NOFX és Kört és a Power, de a Poweret most nem tudom bemutatni, mert a munkahelyemen van. Nagyon finom, és leérek a terembe, és egyből már érzem, hogy bemelegítek. Egy-két bemelegítő sorozat után már érzem, hogy már kezdek bedurranni. Általában a karedzéseknél szoktam használni, és ugye a Kört és Powerdel kombinálom. Mindenkinek tudom ajánlani, aki ilyen edzés előtti durrantót keres. Ennyi, az erő legyen veletek, sziasztok!